Really? This will make me stronger? You better not be kidding. I have stacks of laundry to do. Check this out! Cool it! With the wind! Wind blade! Freeze! Fire it up! Dodge this! Wind blade! Check this out! Cool it! Don't miss your luck! Fire it up! Wind blade! Freeze! Hello, hello. Most már hallatszom? Most már hangosabb vagyok, mint előzőleg. Don't get too close! Check this out! Supporting fire!
Cool it. Jó, akkor játék. A kígyóban az általában úgyis hangosan szoktam hagyni. Paimon coming in! Paimon coming in! Is this level okay? Can you hear Paimon? Paimon coming in! Paimon coming in! Is this level okay? Ezen az Can you hear akonton még nem Paimon? csináltam. Paimon coming in! Paimon coming in! Is this level okay? Can you hear Paimon? Hey! Are you just messing with Paimon? Yes, I'm messing you. Így is hangos a játék. Most már hallatszom? Nagyon lehúztam a játékot, szóval úgyhogy így is hallatsz, akkor mindjárt ki kell keresem megint, hova kell állítani. Igaz, ide nem igazán jöhetek, mert betriggerelek egy küldetést. Én bőrök már engem szoborna. Jó, én vagyok nagyon halk, pedig felhangosítottam vagy 20%-kal tegnap. Csináljam meg most. Nagyjából még emlékszem, hogy mit csináltam a tegnap. Nagyjából. Mindjárt esni fog az eső. Kivárom, még válaszol, addig nincs akom beszélni. Keresem, hogy hol kell átállítani. Megint. De azért az is lehet, hogy közelebb kéne hajuljak a mikrofonhoz, de lehet az már hangos lesz. Hoppá. Akkor megkeresem, hol kell beállítani. Addig nézhetett Paimont. Nem voltam hangosabb, csak belé voltam hajolva a mikrofonba. És mit mond Paimon? Hoppá, mit csináltam? Eltűnt. Mikrofon tulajdonságokat van. Mi van akkor, hogyha ezt felhúzom ennyire? Így már hallasz? Vagy felhúzhatom 100-ra is, és akkor már biztos hallani fogsz a 100-on. Csak félek, hogy az még hangos lesz. Jó, akkor visszaveszem 10%-kal. Hogy 90-en csak jó lesz. Így 90-en jó. Megvárom, míg válaszolsz, addig nem lépek ki, mert lehet elfelejtem legközelebb, hogy olyan két megtaláljam ezt. Húzzam vissza 100-ra, pedig az hangos lesz.
jelenleg visszahallgatom a streamet, szóval hallom magamat. És 90-en szerintem jó. Lehet, hogy még a játékot is visszahúzhatom egy picit. Igen, és zaklatnak Messengeren. Amúgy nem. Ez csak a csoport. Jó, akkor majd mindjárt visszakeresem, hogy hol találtam meg. Gépház, hangbeállítások, hangtulajdonság, meg valami hasonló volt. Már nem emlékszem, hogy mit csináltam, de jó. Don't get too close! Freeze! Wind blade! De bele is hajolhatok a mikrofonba, hogyha az jogat. Au. Dodge this! Check this out! Ez le kéne némítsam magamnak a streamet, mert még mindig hallom magam. Hogy... játékot visszahúzhatom egy picit? Úgy szeretem, hogy az egeremen van ilyen dupla gomb, azt csak így nyomom, azt lenyomom, és akkor folyamatosan, ami azzal szoktam harcolni. Amit nem klikkelgetek, mert az hallátszana. Nem, lenyomva tartom a dupla klikket, azt... hoppá. Ez te vagy? Az nem te vagy. Ja, igaz, nem is tudsz, elfelejtettem. Mit is akartam? Ja, igen, ezt. Oh. Jó móka lesz azt itt lecsapni, úgyhogy repül. Közben feloldottam az ebiszt, szóval gondoltam, azt is megpróbálom csinálni, amennyire lehet, 3 karakterre. Töltőképernyő még mindig jó sokáig. Nagyon meglepődtem volna, hogyha te voltál az. A játékot visszahúzom legalább 5%-a. Engem zavar, hogy nagyon halk. Hogy... nagy nem. Igen, közben csináltam dolgokat. Van pár még viselhetek is, meg a benne mielőtt eltűnik. Kíván szerencsét, hogy ne Ningguang legyen. How about we go for a nice meal sometime? My treat, of course. Közben feloldottam a Battle Pass-t is. Abból is lehet majd is szerezni, hogyha eleget játszom. Ezt így itt hagytam, csak azért, hogy lásd, hogy nem indultam hozzá. Köszönöm a hostot. Viseljek most, vagy miután üzenvettem az abiszt. Béka. Don't get too close! Ezt meg lekéstem. Egy kicsit arrébb van a kezem a billentyűn, azt elfelejtettem, hogy a 4-eset nincs semmi. Freeze! Fire it up! Hoppá, nincs semmi.
utolsó napja. Még hónaptán. Meghosszabbították? Pedig tegnap is 2 írt, vagy nem? Akkor talán keddig, nem tudom. Elnéztem. Miért nem hallom, hogy ennek a szörnynek? Dodge this! Kiüt többet. Cool it! Don't get too close! Gyere le. Freeze! Fegyvert dobott. Elég ritka. Nagy szinten nem dob semmit. Hány napig csináltam meg? Meg van mind? Azért néztem el. Mert ugye Európában biztos, hogy kevesebbet írt. Add Mondjuk az Astra hamarabb Abyssal. is megkapja az update. Thank you for Add Astra. Ott van egy free is. Ez mi? Ja, tudom már. Akkor mi sem. Na, akkor most így jobbak a hangarányok. Én akkor is megvárom, még visszajössz, mert nincs értelme mondanom a magamét, hogyha nem tudom, miről mondjam a magamét. Mert ha nem nézi senki, akkor meg csak némítom magam, azt akkor háttér sem hallatszik be. Ha akkor a játékot még visszavéltem, akkor egyje. Jó, de kicsit kincsesebbek rá. Dodge this! Fire it up! Jó, azért Toma azért sebzett valamit. Logikus. Au. With the wind! Mondjuk én is elég halkan beszélek, hanem ugye egy pillanatban már. Wind blade! Freeze! Oh, so sorry. Here's backup! Most van kivel beszélgetni. Meg hogyha a sztorit is fogom csinálni, akkor sokkal érdekesebb, hogyha van egy kis reakció hozzá, nem? Nem? Minek rezeg ez jobbra-balra?
this out! Dodge this! Wind blade! Többet sebezni ellen. Fire it up! Olyan nehéz angol szavakat mondani. Főleg mikor így ilyen szó. With the wind! Hoppá, de ez nem abba az irány. Cool it! I got you covered! This moment will be frozen in time. Vagy ilyen. Vagy Cool it! Don't get too close! Wind blade! ez akkor ilyen 300 primozsem, hogyha végig tudom vinni normálisan. Az első. Az első még könnyű, de csak 20. 28. Check this out! Freeze! Elég lent és akkor legalább tudok kezdeni. Dodge this! Tényleg láncsára van olyan összekre is, hogy cooldown-t instant eltűnt. Nagyon jó, négy már. Here's backup! Fire it up! Cool it! Don't get frostbite! Disappear! Nem, csak hátrudöltem a széken. Blink! Don't get too close! Elrébb húzom, hogy kapom, csak ennél közelebb, már nem tudom, mert akkor leesik az asztalra. Itt mik lesznek? Opponents. Talán még ki tudom bírni ezt a 3 karakterre. Meglátjuk. Az csalásnak jelent, hogyha csak annyiért használok egy idei karaktert, hogy haladni tudjak a történetbe. Check this out! Dodge this! Mert vannak így a sztori küldetéseknek a doményeik, ahol azért muszáj őket használni. Don't get too close! Cool it! Oh, so sorry. I got you covered! Négyes, csak négyes nincs. Wind blade! Nem tudom, hogy mások folyamatosan mondják majd azt. Freeze! Hogy Check this out! ezeket a nagy darabokat alig bírja meg. De mit csinálsz? Cool it! Fire it up! Don't get too close! Nem, Csicsi az már tényleg Freeze! mármint Wind blade! így a normális játék körülmények között nem használom. With the wind! Dodge this! Mármint ez az én kis challenge. Frostbite! Nehezítésnek a lényeg. Szóval jelenleg nincs hílem, szóval most muszáj kaját használni, vagy nem tudok ilyen. Főleg használni. Freeze!
Supporting fire! Disappear! Cool it! Wind blade! Szintűek velem. Nem tudja, több karakter nincs. Tudom, még nagyon sokáig, csak 40-en fog. Wind blade! Hát, ezt nem neki. Ahhoz el tudja, hogy szintű. Mi ez? Ja, ez csak így jó. Cool it! Mondjuk az egy kicsit szívás, hogy férfiak közt nincs tényleges healer. Ahogy Shinxo az support nagy részben. Bennett support. Férfiak közül ki tud mit irányni várjál. Dodge this! Segít nagy részen. Férfiak közt van más healer is ezen a kettő. Hirtelen. Oh, so sorry. Disappear! Megint azt jelenti, hogy azt kell. Check this out! Cool it! Here's backup! Jó, most nem. Majd ez. Dodge this! With the wind! Freeze! This moment will be frozen in time. Dodge this! What's the hurry? Wind blade! Freeze! Meg vagyunk. Érzem, hogy ez nem tudjuk nagyon nagy. Supporting fire! Cool it! Wind blade! Dodge this! Oh, so sorry. Fire it up! Energy. Wind blade! With the wind! Freeze! Don't get too close! Cool it! Wind blade! Freeze! Check this out! Cool it! Dodge this! Következő monument lesz vagy? Akkor azt ki tudná 3 csillagozni, hogy csak meg kell védenem, de nem tudom mi ez, túl hosszú. Úgy tűnik, hogy nem lesz. Freeze! Don't get too close! Wind blade! This
moment will be frozen in time. Fire it up! Dodge this! I got you covered! With the wind! Mi lesz az? Cool it! Wind blade! Ez nagyon idegesít. Dodge this! Don't get too close! Freeze! Don't get frostbite. Igen, mert megint hátra dőltem. Belefelelkezem. Ja, azt már biztos nem fogom tudni megcsinálni. Már tényleg erősek. Már sok is. Megint halk lettem. És azt hallatszott, hogy megtörölgettem a tetejét a mikrofonnak, mert kicsit poros. És ahhoz mit szólnál, hogyha a fő, mint az EU-s karakteremmel is játszanék néha? Hogy az eventekre ezzel úgyis le fogok maradni nagyon szól. Na, ott van 12 csillagos királyos. Csak hármat is. Nem hallottál, mit nem hallottál? Az európás karakteremmel. Ó, elég sok összegyűlt. És ezt még hónap be tudom ott váltani, ezt itt mi. Tieden is, hogyha akarod, akkor átváltom majd ezt is, hogyha szeretnéd. Na, wish me luck. Mondjuk itt emelt 2 addig. Ez sem. Ez is kék. Annyit szeretnék, hogy ne legyen múlvang, és ne legyen olyan fegyver, amit nem tudok használni. Fölösleges, hogyha olyan fegyver van, jelenleg még nem tudok használni. Mindaz az 5 csillagos így. Ez is kék. Ez itt nem 10, szóval nem hiszem, hogy lenne belőle lila sem. Vagy csak annyiból is közelebb veszik a pigéhez. Na, utolsó. Légy lila. Csak lesz. Mondtam. Összegyűlték kevéske. Azt akkor majd hónap be tudom majd váltani. Ezt kevéske, mennyi tényleg kívül 4. Azzal így oké. Abból lesz egy 4 csillagos karakter. Ezeket szoktam gyűjtögetni általában a fő, mint az EU. Tudnék 50 valahány hűst beváltani csak ezekből, hülyeségekből, ezeket tartaléknak hagyom. És most mást is, ezt is be tudom gyűjteni. Beszélni ma se tudok. Mi meglepő. Mi van a táskában? Mit kaptam? Ja. Hát ha van benne valami.
valami értékes. Nem tanultam meg. Kicsit nehéz. Szóval az téged zavarna, hogyha használnék női karaktert a saját kis doményükba? A történettük az story questbe? Vagy azért kerülgetem a Shanlingnak vagy Embernek a területét, mert ők egyből elkapnak engem, hogyha túl közel megyek. És elkezdődne a kis sztori. Mert Shanlingnál muszáj használnom őket, mert ugye a mechanika, amiket be kellett aktiválni. Ezt kéne még elhasználnom. Honnan? Itt van. Ez kell nekem most inkább, vagy nem tudom, mi van ma. Ha mindegyiket tudnám farmolni. Van ma még fegyverem, aminek ez kéne. Fegyver. Erre mi kell? Ez micsoda? Szóval ez Liu, és azt fel kéne fedeznem. Ezt tudnám ma csinálni, csak ez már fél van fejlesztve, ameddig tudom. Erre még ugyanaz a bogyóke. Szóval... bármit csinálsz, amit szeretnél. Ide kell eljussak. A hangom is szokott recsegni, hogyha túl mélyen beszélek. Legalábbis én úgy hallom. A mikrofon meg teljesen új, szóval nem kéne még elromolni. Olyan szép az a hegy. Csak kicsit veszélyes. Hát tényleg. Cool it! Hoppá. Fire it up! Hát ez... Disappear! Is this an answer from this world? Csak ezért az egy puzzle-ét nem fogom átváltani. Ott láttad. Na, célhoz kérlek. Windblade! Ez megy. Ó, itt volt egy olyan. Nem is egyáltalán a minimapot. Itt van rejtett, csak hol? Az a amit mondtam, a szobrok így körbe-körbe, és hiányzik egy, oda kéne rakni egy kis gombócot. Azt az feloldja. Az adna nekem morát, hogyha azt ott kibírom, de most azzal nem foglalkozom, hogy lekergessem. Ott egy szívi. Valahol erre van egy teleport.
próbálj egyből lecélezni, hogy rád rohamozzon. Ott a teleport. Ide gyorsan. Check this out! Dodge this! Cool it! Most menjek vissza oda, hogy mi? Úgyis elfelejtettem, hogy jártam. Hogy nem. Ott is van valami, nézzük, csak most hirtelen nem látom. Valami. Oh, uraingát. Ne ébredj fel. Elfutok mellőtted. Dodge this! Fire it up! Szomar megmúltál. Lag. Valahogy az Amerika szerver az egy picit laggol, mondjuk az, aki sárgát nyeri a számokat, szóval nem is csodálkozom. Azt hittem fel tudsz fogni, mi nem tudtál fel. Valahol erre kell jönni, valamit kell legyen. Arra már nem emlékszem, csak oda megyek, az feloldódik, hogy van itt valami puzzle hozzá. Hát nem, ez csak itt van. Hoppá. Ilyenből annyi van, hogy még néha még találok az EU szerveren is belőle. Talán egyiket, ami nincs meg az EU-n. Tilok. De jelenleg már van egy tűzkarakterem. Ó, most már tudok egy kicsivel nehezebbre is menni. Várja, mi az ellenfél? Túlélem. Örülnék én most bármelyik férfi karakternek, csak hogy legyen ki a 4 karakter a partiba. De azért én Razornek is örülnék. Azzal legalább könnyű ez bányászni. Check this out! Supporting fire! Freeze! This moment will be frozen in... Dodge this! Fire it up! De hogy amikor elindítottam, próbáltam. Imádom ezt a valamit. Windblade! Cool it! Láttad, hogy Freeze! Don't get too close! Cool it! mondjuk akkor megyek, akkor mindenki karaktereket nálam. Dodge this! De ilyen kis szinten nem másfajta Cool it! Here's backup!
elfelejtem, hogy kicsit kényelmetlen, hogy így neki kell hajolni az asztalnak. Don't push your luck. Dodge this. Fire it up. Disappear. Meg amúgy ha kapod, Oh, so sorry. Don't get too close. hallottam, belefeledkezem magamnak. Freeze. Ezt a dolgot nehéz lesz váltogatni egyedül, nagyon sok. Nem fog meghalni, nem engedem meg. Pont nem elég, hogy tudjam fejleszteni. Szóval ha megbocsátasz, én indítok egy kópot, hát hogy kapunk valakit. Most már engem tényleg nem érdekel, hogyha nőt akar hozni, akkor hozzon nőt, én nem használok nőt ennél. Valahogy megkerülgetem a szabályokat. Ma nincs fűrészhang. Ma maximum a kutyát hallod, vagy hogyha elkezdenek a baltával fészeletelni azt a fát. Ó, ez nagyon keveset tölt. Hát nem hallasz semmit a háttérben meg jelenleg. Csak a kutyának jár a szája, de az nem ugat olyan hangosan. Még kedves a pedott elsőnek, hogy én legyek a hossz. Ott egy challenge. Nem igazán akar találni embereket. Fire it up! Csak. Check this out! Yes. Cool it. Igen, látod, hogy szenvedek ide, az azért akar segíteni. Fire it up! Aztán valamit Freeze. nehéz. Én, hogy erre kéne nekem zöld. Vagy egy diló. Don't get too close! Meg kéne egy claymore. Van más Cool it. claymore. Wind blade! I got you covered! Dodge this. Erős lesz kiára. Akkor igen, jártam ebbe a balomba. Nagyon nem akarok. A reward on the road. Akkor csak magam kéne leszenvedjem. Igen, megint hátradőltem, mielőtt megkérdez. Közben megcsináltam úgy a Kazuhának a sztori küldjét.
Megkaptam azt a kardot, szóval már arra is kifarmolom, hogy félfejleszem a kardot. Hoppá, ez nem sikerült. Na. Mint mondtam, így mondod, normális gameplay során nem használhatok meg. Mondjuk jelenleg amúgy sincs, csak egy minguang, aki ki tudná jutni. Nagyon nem akarnak jönni. Itt mi is jön, hogyha ezt elindítom? Oh, hello. Veszélyesnek. Fire it up! Dodge this! Don't get frostbite! Freeze! Wind blade! With the wind! I'll keep this close. Lehet, hogy csak elindítom magamnak. Mit nem fogok tudni megcsinálni? Harc közben nem fogom figyelni a csetet. Jó, akkor hogyha... ez így csinálhatom én az osztot, mert nincs senki más. Jó, akkor csak magamra szenvedem. Talán kicsit szintezhetek rajtuk valamit, akármit. Lásd, mégis legyőztem. Tényleg Tomának jó amúgy az Elemental Mastery vagy bármi. Ezek közül. Jelenleg csak azért van ez rajta, mindegy. Lila. Nem csinálsz inkább sztorit, és majd segítek neked. Aha, de legalább azt az egy fegyvert. Legalább egyszer még le kéne szenvedjem. Mit csinálják akkor ezért ne? Üssek ködöket addig. Úgyis már bejelöltem ide. Tényleg a sztorival hogyan haladtam. Tudom már csinálni ezt. The Abyss. Egy kutya van csak. Az is jó nagy, félig husky, amit az apja. Ez meg félig husky, amit érsnek. Érti?
Az apja félig husky, az anyja meg valami vadászkutya. De ilyen szép nagy darab. Köszönöm. Na, szóval most már hallatszik a kutya. Ó, jaj. Stamina. Ja, most már ezt is tudom farmolni. De amúgy a szorikból is kapok free módra, az biztos. Nem úgy néz ki. The Abyss Order. Enemies of the human race. Even the underground networks rarely come across any information on them. Ezt hogy kell kiejteni. Valamilyen Yorkshire Terrier kutya van. Tudok beszélni. Yay! With that said, it was a bit of a hassle, but I managed to dig up a few clues. Really? That quickly? You really are well connected, Master D. Luke. Come to think of it, Mr. Big Animo God Barbados, Don't why get exactly do you need the help of mere humans? How do I put it? The Seven, as people now know them, were once known as the Seven Archons. Each Archon presides over their own part of Teyvat. That is the role the Archons play. Only in performing this duty can we attain power. But I don't like the idea of ruling Mondstadt, and I don't feel Mondstadt would really like it either. Go forth and establish a city of freedom without rule. We have not forgotten Barbados' wish for Mondstadt. Jean, you're such a devotee. Maybe someone got a little too free and is just too lazy to care. However it may have come to be, I haven't been back to Mondstadt for an extended period of time. Without a doubt, I am now the weakest Archon among the Seven. The weakest, azt mondja, ő a leggyengébb. Szóval Sumaru-nak a kis kicsi lány arkonja erősebb, mint Venti. Aw, you flatter me. Oh, such a humble god. Is it a blessing or a curse? But we digress. Let's get back to the topic at hand. The common enemy of all mankind. We have tracked the Abyss Mage to the vicinity of the winery. I cannot stress enough how important it is to not let it escape. Hát repül a háttérbe. Látom fogni olyan, hogy jelződik, hogy ennek megkaptam. Mit is mondtak, hova kell menjek? Nem figyelt. Oh. Hello. Check this out! Cool it! Igen, lehet egy kicsit túl vagyok fejlődve. Sztorihoz képest. Freeze! Fire it up! Nagyon nem biztos. Don't get too close! Dodge this! Huh? What's this? After the Abyss Mage was defeated, a certain energy dispersed from its body. It seems that energy was being used to cut off the connection between me and Dvalin. Huh. Do you know of Storm Terror's leg?
Ez itt leszakadt. Layer. Of course. I believe the people of Mondstadt all know of it. After Dvalin woke up, he took the ancient ruins as his lair. As it was with the storms that previously cut Mondstadt off from the outside world, the entrance to the ruins is also sealed by a special barrier. But now, as the energy dispersed from the Abyss Mage, I was able to read the rhythmic flow of how the barrier's magic was woven. I must admit, it sounds even more horrendous than a chorus of hilly churls. But it should be enough to let us break through the storm barrier and reach Storm Terror's lair. Which means we're going to confront Dvalin? I'm fine with that. Jean is the one who wishes to avoid any direct confrontation. No. When there are no other options left, it is my responsibility to alter our course of action. If slaying him is our only choice, I will gladly become the knight that leads the charge. Fortunately, we have yet to need Tudom to én go that far. használni, csak nem tudom felfejleszteni Tomat. És azért kéne By egy that, kis pajzs. you mean... I mean that the Holy Liar is not our trump card. Our real trump card? The Traveler, of course. The Traveler? Because I can fight. No. Correct. But you have a much more precious forte. The impurities in the tears and the curse that binds Dvalin belong to the same maleficent power. Which means... You tone-deaf bard! Don't you see how crazy this is? You've seen what Dvalin is like when he's ticked off. She'll be swallowed whole before she even gets to lift a finger. Hey. Nice plan. Worth a shot. I am with you, Honorary Knight. Oh, so we just need to fight monsters from the abyss and a dragon. No pressure or anything. Humans aren't without their strengths. Let's go. And so... Epic actions of brave heroes finally leads to this 11th hour. És itt a kapukat vár majd megint egy nagy... Mit tudom, milyen lavasról, vagy mi volt a neve? Nem, mitacsról. A lavasról nagyon... Fire it up! Freeze! Telefon mindjárt sötétül, nem figyeltem rá egy ideje. Írogassál még, hogy tudjam, hogy itt vagy. Windblade! Ez a sötét kikért, mitől fog megjelenni. Abból tudnék kraftolni, hát tudnám kraftolni vele a rezint. Egyiket se találtam, de akkor élhetsz. Aha. Moderátor rangot TC. Cool it! Don't get too close!
Don't get too close! Mondtam itt a útnak, azt visszalökött a hal. It's a storm barrier. It looks so dangerous. Leave it to me. Ja, még sebez is. Although this wooden lyre is all I have. I don't need the lyre to break through this kind of storm wait. What is that? Enemy attack! Prepare yourselves! The stage will need to be cleared before I can begin my performance. Generally speaking, such chores are not the concerns of the performer himself. Wait, what's going on? There shouldn't be any hilly troll camps in the vicinity of Storm Terror's lair. Ezek nem dobnak őt. Cool it! Dodge this! Check this out! The hilly trolls usually do not venture into areas with high elemental concentrations. It puts a heavy burden on their bodies. The Abyss Order must be manipulating them behind the scenes, yet they shouldn't have been able to determine that we would come. They're presumably spreading their forces to halt our plans. Without further ado, I suppose I can play faster if my only audience is the wind. Keverett az eső óra innen. Csöpög. It actually opened. You're not entirely useless, Tone Deaf Bard. This is it. We are now entering Storm Terror's lair. Watch yourselves. Let's move. Ott egy láda. Dolgoztam. Kész vagyok dolgozni. Oké. Hoppá. Freeze! Fire it up! Cha! Cha! Ha! Sa! Ha! Cha! Ha! Ka! De nem dobsz? The fortune slip was right. Looks like this is the front gate to Storm Terror's lair. The Biraz da gate is benyomtam enormous rá. compared to us. But still, Paimon wonders how Devon Yeah, gets in there with a seriously. body that huge. Aha. He doesn't walk in, he flies in. Oh. You do have a point. It's stuck. It's stuck. Hey, check out that roof. Is there a giant hole in it? I suppose we could make use of that wind current. Let's make a detour then. Heading up. Let's make a detour then. Heading up. Élvezem a dinamikát a kettő között. Do you think there will be abyss mages hiding in the ruins? Látok innen ugrani? Either way, if we do run into one, we will let the victorious Master Diluc do the... Do not underestimate them just because I have beaten one of them before. I'm not boasting.
simply saying there is more to the Abyss Order than a few mages. Correct. That's why I tagged along after all. Well, that and also for your safety. Why am I so diligent? Too diligent for a poet, in fact. So says the person that made zero effort to search for the dragon tears and drank in the tavern all day. Paimon doesn't get it. What part of you is remotely diligent? Aha. Szóval van új tag. Mikor érkezett, mert nem láttam az értesítést, hogy bármint, hogy új ember lett volna. Új. Ott is egy láda, de oda nem megyek le. Amúgy egész sok láda van így ebből, hogy tele szélbarrier között. Ez fájni fog, hogyha őket becsapódom, szóval ezt inkább békén hagyom után. Mindig lövöldözik utána. Honnan eltalálsz? Is this an answer from this world? Utána nem tudsz jönni. Odalent is van egy ringárd. Ő szokott lenni a kedvenc tesztalanyom. Ami itt van lent. Valahol itt kell legyen. Valahol. Valahol. Itt valahol. Ott mi? Vezetni. Fölöttem meg van egy azért. Mondjuk miért túlöttem vajon? A reward on the road. Vagy most mászhatok vissza. Aha, szóval egy óra, kb. Egy órája. Igaz, azóta nem néztem. De ma már megcsináltam a napit, apám. Ujjaj. Már megcsináltam a napit a karaktereddel is. Lett belőle egy wish. Az is kék. Elfelejtettem, hogy nincs annyi staminám, mint Eun. És hogy Eun ott van Zsao, akinek van egy kis mászási buffja. Új, nincs itt most egy? Ott nincs ott. Jól láttam, hogy megbotlott a szobor egy pillanatra. Nincs nálam több. Look, a wind current! It might lead us to the top of the tower. Beugrottam. Nem is visz feljebben. Akkor csak ide jövök, ahol is. Azt adja fel. Semmi. Nem kérdeztem semmi. I'll keep this close. Erről nincsen rejtesen. Amikor elsőnek játszottam, úgy megkerültem, így szépen fémáztam az oszlopokon, mert azt hittem, hogy működik. Ezt odaadom a szobornak, akkor már is léphet egy szintet. A reward on the road. Hoppá. Oh, we can't advance any further. The ruins seem to be guarded by ancient seals. Most más Is this is the így. work of Dvalin? No. Ja, most látom, These hogy ruins írtad, were hogy once mindjárt. part of an ancient city.
Dvalin just happens to be nesting in these ruins for now. These ruins even predate the existence of the Four Winds. Mondstadt is a city without a ruler. However, before it was ruled over by a tyrant. Anyway, I'll sing you that story when we have a chance in the future. The markings on this seal. If my archaeological knowledge is not mistaken, this appears to be a light act. Most is leszakadta. If we retrieve and reintegrate all the parts, we should be able to get it working. We should be close to completing the ceremony for this actuator. Let's put the last part back and see. Is this an answer from this world? Looks like we're right. There are 3 more halos circling the tower. Which means there are 3 more corresponding light actuators to activate. I can see one from here. The rest must be scattered within the ruins around here. Let's go find them. Why did Dvalin pick a place filled with puzzles and seals as his lair? Doesn't he get annoyed coming back home? He doesn't walk in. He flies in. You do have a point. Láda. Itt vagy fájni fog. Is this an answer from this world? Várjál, nem tudok kimenni. Ups. Hát is egy láda. Ja! Inkább teleportálok itt. Azt ide megyek először. Még, jaj, achievement is van a torony legtetején, elfelejtettem. Visszautom. Majd jutott eszembe később. És csak attól van, vagy 2 láda, innen látok 2-t. Talán van ott egy harmadik. Talán nem látom pontosan, kiszűkös. Nem visszajötték. Aha. Low grafikán nem igazán látszott, hogy mekkora hatást jött, csak úgy annyira volt a filmes, hogy belettem szippantva. Ez a comic fix bent van, azt elveszek kultúrra. Nagyon kevés a staminám. Van virág. Nézd, forogna. Micsoda? Au. Cool it! Fire it up! Na, az, megnyitottam magam. Mi ez?
rendes Freeze! számot. Írja meg valami. Here's backup! Ez aztán Oh, so sorry. Dodge this! Wind blade! With the wind! Don't get too close! Freeze! Fire it up! mi nem működik. Micsoda? Wow, this light actuating ceremony does work magic. It looks like one of the 3 halos above has now become solid ground. Let's start looking for the next puzzle. Széli. Nagyon szép, hogy hullámzik a fő. Nem megyek, Széli. Itt egy láda. Don't get too close! I'll keep this close. Itt is egy Széli. Ennyi. Haladjál. Halló? Merre ment? Nem, van fent. Pillanatra viszont jól azt mondom, azt már eltudom. I'll keep this close. Valahol itt is van egy tornádó, úgy emlékszem. Ott van. Itt most vagyok bent a területen. Ha, ez elszív. Jé, ez sebez. Azt hittem, csak a középén sebez. Itt is sebzök. Hello. Nem tudtál leírni valamit létre. Miért? Akkor mit magyaráznád? Ha nem hullámzik a fül, akkor ez micsoda? Nézd, gyönyörű. Szépen. Ott egy challenge. Hova lettél? Ennyi. A reward on the road. Hol is vannak ezek? Odafent is van ebből, és világító izéből olyan. Nem emlékszem. Azért nem hiszem, hogy olyan messzire rejtették volna. Azt ott láttam, hogy ott van fent. Oh. Ott egy fény. Akkor most már tudom, hogy hol van.
Nem értek a botokhoz. Ezt alig látom, olyan homályos a szöveg. De amúgy a bot az ki kéne írja. Küld ilyen kis értesítéseket DC-re. Ha van stream, meg ilyenek. DC szerveren? Azt hittem, hogy privátból tárgyalom. Az a lényege a trovóbotnak, hogy leküldje a értesítést, hogyha valaki live-on. Disappear! Dodge this! Windblade! Élvezem, hogy késik a live, azért amit írsz, én már csak jóval később fogok visszajelenni. Mármint fordítva. Amit én mondok arra, te már csak régen később fogsz. Mindegy, érted? Mit csinálsz? De már van egy változó, nincs. Észrevetted, hogy Liyue-ben vannak a legjobb játék? Kisebb utalás arra, hogy az is Kína alapján van, és hát Kína az úgy neki. Ők is egy kínai cég. Például nem vettem között. Nálam tényleg csak 2 követelmény. Check this out! Windblade! Igen, minket is mutatja, csak beállított, hogy a minket mutatja. Cool it! Tudom szerint. Fire it up! Dodge this! Nem szeretem ezeket a GS-lányokat. Nem igazán tudom, mivel lesz gyorsan még minden hajs. Nem azt mondom, hogy nincsenek, hanem hogy Liyue-ben több van. Meg hogyha megfigyeled, Inazumában nem dobnak 3 csillagos fegyvert, szóval látom. It seems 2 of the halos have become solid ground. One more and the seals at the top of the tower will be broken. Mert még megharagszik. Már 2-t látok. Jaj, van a tornádóval megintézem. Ez mikor jelent meg? Ez eddig is itt volt. Ott meg van egy íjász challenge, amit nem tudok mit csinálni, mert nincs íjászom. Azt meg max csak kóba tudnám mit csinálni, hogy valaki lelőci nekem.
Yes, férfi van, nem? Child, Venti, Megprobalom. Vagy van más is? Javíts ki, ha tévedek. Az a tornádó? Nem tudom. És ez miért nem működik? Dobott a másik. Arról van. Hogy csak 3 IAS van. Férfi között. Venti, Child, Megprobalom. Van több is. Tudom, van más is, akiről nem tudok. Vagy tévedek? Ebben javíts ki. Férfi IAS, yes. Van más is. Ezen a 3-on kívül. Megvan az adventure rank. Mit tudjuk? Mi ez? Na végre. Artifacts. It's done! Azt is tudjuk. Paimon thinks we should venture onward from here. Eddig is ilyen nagy volt Celestial. Csak egy kicsit bizarran néz ki így ez a kör, de... Nem kisebb volt. Olyan nagynak tűnik. Mondjuk jelenleg Celestial az csak így lap, ami így forog. Mindig veled szembe legyen, hogyha elkezdik mozogni az út. Mozgatom a kamerát, akkor mindig ugyanúgy fog kinézni. Most vissza kéne, ezt ne felejtsem itten. Akkor fel kell menjek ott a talán leglettetejére, azt mondtad. Úgy. Fel vagyok ide. Nem sokára kezdődik a nagy csata. Csillog a tetej. Valamiért nem engedi, és felmenni. Miért? Merre kéne ezt megmászolni? Hogy végre. Úgy, emiatt kellett ide jönnöm? Az achievementért. I'm thinking about turning these adventures into songs after we're done. Minek kéne használjunk tovább? Mert magasabb? Akkor ugyanaz, mint hogyha a káját használom, mert tudtam, ami is kája ugyanakkor a magasabb. Mármint így játékon belül. Az, hogy lore, az nem tudom. Hopefully, this song will be sung for years to come by the people of Mondstadt, just like the legend of Vanessa. I have loved that song since I was small. How are you feeling today, Honorary Knight? I am completely prepared and fully confident that we can do this. Even Master Diluc accompanied us to the very end. Despite only being an accidentally involved bystander. You shared your secret with me, and I only returned your trust to the same extent. Ez a kettő kéne a csapatba. Jean, az nem kell ide. It's freedom. Freedom?
When you first arrived at Mondstadt, did no one tell you that Mondstadt is the city of freedom? Nekem egyforma magasnak tűnnek. She really is a child of freedom. Mondstadt is a romantic city without the reign of a king, and its citizens enjoy the most freedom amongst the 7 nations. I hope the dragon that once protected Mondstadt will soon be free too. No one should have deceived him by telling him that Mondstadt betrayed him. And no one should have told him that it was his eternal duty to protect the city. He has the right and freedom to choose his own way of life. Venti? Well then, traveler, may the thousands of years of wind that have blown through Mondstadt go with you. Just like the last time, I shall channel animal energy for you. Oh, no wonder you said his voice sounds familiar. Összemérem én most így őket. Szerintem ugyanakkorak. Most már akkor hetente ezt is nekem majd szenvedjen valahogy. Főleg úgy, hogy IASZ nincs. 3 csapattagom van csak. Jó munka lesz. Főleg a hónap már reszed. Look! There are 2 shiny spots on Dvalin's back! They appear to be poisonous blood clots that have coagulated on his wounds. The Abyss Order must have cursed the wounds. That's what's corrupting Dvalin's mind. To save Dvalin, we're going to have to get rid of those blood clots. Aim for those blood clots. Gyorsabban. Ezt ilyen, hogyha simán lövök. Ez a gyerek. Dvalin is getting away, but I'm familiar with his tactics. Just hold on a bit longer. Hallgathatsz valamit, hogy kéne lőni. I'll extract and condense the pure animo from the shots being fired. Shattering them will create acceleration currents. I can't control where they will appear, so keep your eyes peeled.
Oké. Rá vagyok fókuszálva. Próbálom dodge-olni, de így időt találom. I'm sorry this is hurting you. Ezt is félbeszakította. Jelenleg úgy, hogy csak egy Tomán van, ugye a Andrews Boreast, azt kicsit nehéz lesz, csak egy Tomán van, mert a jégre és a szélre is így szóval a farkas Now we can fight Dvalin on equal grounds. The grandest bard is here to help. But first, let me be clear. Even after hundreds of years without use, Dvalin's teeth and claws are still very dangerous. Now is our chance. Aim for the tainted blood clot on his neck. Dvalin's ace in the hole, Celestinum Finale Termini. This dragon has strange taste when it comes to naming things. I named it for him just now. Seriously? Well, anyway, let's ride the wind currents and stay away from the breaking platforms. The energy flooding out from the fissures will be hot. Be sure to watch your step. Here we go! Now is our chance! Aim for the tainted blood clot on his neck! Összesen a legnehezebb. Ezen az a ponton még kezdtem vissza. Mert őszintén az EU szerverben is elsőnek, hogy egyszer kellett újra kezelni. Nem tudtam, hogy csinálni. It's been a while since we flew like this together. How, Dvalin? Just now. Why? Why did you not ask me to protect you like the last time? Me not wanting you to listen to the Abyss Order doesn't mean that you have to listen to me.
Freedom, if demanded of you by an Archon, is really no freedom at all. Is this the power of the Animo Archon? But I am no longer part of the Four Winds. Even if that's so, you still protected us regardless. Now spread your wings of freedom and go with my blessing. Tudtad, hogy az a sárkány amúgy igazi lényről lett mintázva? And so, the storm terror threat was quelled. I clarified the misunderstanding to the citizens of Mondstadt and let them know that they are safe. To them, it seems storm terror attacked Mondstadt out of nowhere and then vanished just as quickly. They must be finding the whole ordeal very confusing. However, winds change their course. Someday, they will blow towards a brighter future. Azt most hirtelen nem tudom, hogy mi a lénynek a neve. Az valami vízi állatszerűség. Az is ilyen szép kék. Elméletileg benne van a sárkány a nevében, szóval... One day later. Az angolom még most se jó. Mármint a sárkányra, mire gondolok? A kis lényre, ami a sárkányon alapszik, mármint amiről a sárkányt mintázták. You guys are back! The honorary knight returns triumphant! Yep, we're back from tussling with Dvalin. You just returned yesterday, right? Jean got back first, and she told us all about your heroic deeds. I wonder if I'll ever get an opportunity like that. You're right, actually. Peace is hard won, and we shouldn't take it for granted. And this time, you're the one we should all be grateful to. You're welcome. But have you been waiting for us here this whole time? Of course not. Just because I'm not out on the front line doesn't mean I don't have work to do. In fact, I'm dealing with the aftermath of the crisis as we speak. Aftermath? Here? What happened in Mondstadt? While Master Jean was away, the monsters lurking nearby made a coordinated attack on the city. Fortunately, we weren't completely taken by surprise. I detected the Hilly Churls were moving closer to the city a while back. Oh yeah! Paimon remembers. When we first met, you were clearing out one of their camps. Exactly. And if we hadn't started making preparations back then, Mondstadt would be in much greater danger by now. Igen, holnap is megyek dolgozni. Szóval sokáig amúgy se terveztem streamelni, csak haladni egy kicsit a történettel, megcsinálni a spirálabiszt, meg talán kapni valami a Wishből, de az nem jött össze. Me too. But I have a strange feeling that we're not out of the woods yet. Hilly Churls aren't usually capable of coordinating like this. Our best guess is that the Abyss Order is behind it. They've taken over the Hilly Churls? Good thing we saved Dvalin, or they might have taken him too. That's right. And since I'm the Outrider, it's up to me to keep eyes on the Abyss Order from now on. I'm sorry. You should be celebrating your victory, not listening to all this somber talk. I promised to take you out for some sticky honey roast, didn't I? Before everyone got caught up in the storm terror crisis. There's no time like the present, right? You guys hungry? You bet! You may have forgotten till just now, but it's been on Paimon's mind this whole time. Awesome, let's go! It's been way too long since I last ate a sticky honey roast myself. Wait for me at Good Hunter. I'll be right there. I just have to clean up here real quick. És kaptam egy íjat, amit még mindig nem tudok használni, de talán van.
Otto. I salute you, Honorary Knight. The acting Grand Master gave a public address on the Storm Terror incident. It was truly inspiring. The truth was incredible. And to think the Knights nearly approved a plan to slay the dragon. We were too quick to jump to conclusions. Still, it could take a long time for those who suffered to forgive Dvalin. And who knows whether they can forgive him fully. As ever, we must let the wind lead. Magasságra vagy évre? We're lucky Albedo stayed in the city during the crisis. Our defenses were all the stronger for it. Látod, itt ez. Albedo, mikor ez a sztori dolog ment, még nem is volt benne a játék, szóval már mondták, hogy lesz. Nem tudom, hogy magyarázzom-e, de már innen tudtad, hogy lesz egy ilyen karakter. Hogy ez valaki. It was a rare privilege to see the chief alchemist of the Knights of Favonius in action. Makes me wonder whether I should try my hand at alchemy too. Thanks for helping us clean up the battlefield. You really didn't have to, you know. This work ethic of yours really puts me to shame. I know this paltry sum doesn't begin to pay you back for everything you've done for the Knights, but for what it's worth, please take it. Mi az ott? Ez mi? Barbara's here. Leave the healing to me. I will not disappoint you. Nem kell ez. Sí. My dream? Tada! És innen. Nem kell lesz ide. Menj innen. Menj. Sí. Hogy? Ezt még megcsinálhatom. Ez itt mi? Aha, ez még. Aha, Stone Terror. Fú. Várjál, már most újra csináltam. Oh, de jó. Apa, itt van Cyrus. Here we go. This is it. Crisis, danger, the thrill of adventure. Adventurers Guild! Finally, our days of rescuing kittens and finding lost puppies are over! The age of adventure is upon us! Roll up, youngsters! Join the Adventurers Guild today! In this time of great upheaval, we must rally together, take on the dragon, and save our great city of Mondstadt! Az, hogy késik azt, hogy így egy kicsit belefeledkezem abba, hogy mire fogsz válaszolni. What? What? The Storm Terror threat is resolved? I missed the acting clanmaster's speech? Storm Terror should have put up more of a fight. We didn't get to join in. Add astro.
Kevesebb, mint fél méter? Ad astra abyssos. Long live the heroes. Thank you. It's finally over. Many trade routes have closed due to the storm terror incident. We can cope for now without fresh fruit and vegetables. But if the wine supply dries up, we're all doomed. I cannot imagine a world without wine. I hope they get the trade routes back up and running soon. A world without wine. Grace. So Storm Terror's true identity is Dvalin, one of the four winds. We never should have forgotten his past sacrifice for Mondstadt. Every cloud has a silver lining. We're fortunate that our relationship with the Dragon of the East didn't sour past the point of no return. For that, we have you to thank. And Jean for her unfailing devotion. As long as we have the Knights of Favonius, peace and freedom will prevail in Mondstadt. Which should I choose? Kaya. Greetings. May I take your order? Why so cold? I've always thought that we enjoy quite the intimate friendship. It seems your great battle sharpened not only your combat skills, but your wit as well. A knight after my own heart. To bask in the presence of Mondstadt's new big hero is quite the morale boost. And that's coming from a knight. Sweet-talking, sugar-coated Captain Kaya. Nonsense. I speak from the heart. Nekem centibe írjad, mert így nem értem. Me? Nothing. On the contrary, I'm trying to work out what others are plotting. That's why I'm here. Somewhere quiet, where I can collect my thoughts. So what you thinking about then? The Abyss Order. A dragon wreaks havoc in Mondstadt, and the acting Grand Master leaves the city to combat the threat. Strategically, that's the perfect moment for the Abyss Order to make their move. If you were the Abyss Order, would you squander this golden opportunity by sending in nothing more than a few hilly churls? Akkor csak fél méter, kb. To get to the bottom of it, I decided to wait. So I waited, and watched for their next move. Then came the day you made all hell break loose in Storm Terror's lair. Just as the hilly churls' cries sounded from the city gates. That same day, I saw shadowy figures lurking in the city itself. Inside the city? Well, all the other knights were outside, fighting the enemy. As you can imagine, that left the inside of the city completely unguarded. Except for me, of course. And so I approached the Abyss Order infiltrators for a bit of, let's call it fraternizing. Through various means, I managed to gather some rather interesting intel. The situation is this. The Abyss Order, they are united under a single leader. The Abyss Order has a leader? Yes. And it was this very leader who devised the plot to turn Dvalin into a weapon of war. What exactly did you have to do to find this out? Let's just say I'm blessed with certain linguistic powers. There's more. The Abyss Order has a name for this leader. They call her the Princess. Now, I'm sorry to cut this intelligence briefing short, but I do believe I spy Amber heading this way. I think she's still angry with me for my absence from the defense effort during the attack. I'd better slip away before she notices me.
One minute I see Kaya, the next he slipped away. Clear sign of a guilty conscience. Are you sure? Because that sounds like exactly what he'd say to talk himself out of trouble. But let's forget about him. I worked super hard today, and my tummy's rumbling. Let's order. Hi, Sarah. 1 sticky honey roast, please. Láttad, amit odaírt pillanatra? Itt ember is. Hoppá! De ember itt van. Hogyha felmegyek oda, tudom, az ott is lesz egy ember. Szép. Nem? Csak benyújjak oda. Ember is busy. Ott van Nick. 2 ember van. Azt hittem ez egy bullet. Hey, Traveler! I've been looking for you everywhere. How's that wind glider I gave you last time? Seems like it's really growing on you. But then again, you don't have a gliding license, do you? Do you? A gliding license? What's that? Isn't it obvious? You gotta have a gliding license to legally glide in Mondstadt. Oh, but we've been gliding for ages now. This is the first we've heard about it. Yeah, you've been gliding all over the place. Everyone's noticed. So, you came looking for us because you want to give us a gliding license? No way! The Knights of Favonius have strict rules. You need to pass an exam, and only then will the Knights issue your license. Today, I'm here as an examiner to oversee your official gliding exam. I gave you your wing glider, so this is my responsibility. At least that's what Acting Grandmaster Jean would say. An exam? What a pain in the butt. Then again, I'm sure you'll glide through it. I mean, the whole city saw how well you flew the day that Storm Terror attacked, so I'm sure you'll have no problems. But we do need to respect the rules and glide properly. Here, take this gliding manual. No need to memorize it. Just be familiar with everything in there. For example, only 1 person per wing glider. No carrying anything over the set weight limit. No taking off using an animo slime, and so on and so forth. Anyway, be sure to read it, okay? I had to read a load of big, thick books too when Lisa was teaching me magic. Wow, that's a big old book! Paimon thinks we best get started. Great, come find me when you're done. I'll be at Windrise. The Knights of Favonius gliding manual does not sound like a fun read. Most hátradőlök és hallgatjuk a kis sztorit. When the first wisp of wind brushed across the land, birds that yearned for the sky had wings, but no way to fly. They asked the animal god, "How can we reach the heavens?" To which the animal god replied, "You have yet to find that which is most important." As the god spoke, the wind thrust the seeds of a dandelion high into the sky. The birds thrust out their wings, but the breeze was all too mild, leaving them to stumble across the earth. So they went to the gorge, where the wind showed off its wild and incomparable strength. They threw themselves off the cliff and flapped their wings amongst the howling winds until they were able to fly freely in the sky. To the animal god they went to gleefully say, "We understand now. All we needed was a stronger wind to fly." In reply, the animal god said,
What you lacked was not wind, but courage. It is courage that has allowed you to become the first flying birds of this world. That's a cool story. But is the Knight's gliding manual really written in that style? Huh. Anyway, let's go find Amber. Most már leülhetek, hogy még itt vagy, egész csöndben vagy a chaten. Kapcsilok valamit. Nem tudom, nem kaptam. Jó, most már leülhet. Nem tudom miért nem ülhettem le eddig. Hát, bembörító eddig is. So, now the Storm Terror threat is behind us. What are your plans for the next step? Paimon thinks it's time to leave Mondstadt and keep looking through the 7 nations until we find clues about his sister. Huh, really? Oh, well, I guess this is goodbye for now. Hey, don't feel down. You'll always be a friend of the Knights of Avonius, and our honorary knight, wherever you may go, and wherever the wind may blow. That's the spirit. Remember, Mondstadt will always welcome you. All right, now let's eat before it gets cold. That was good. Jó étvágyat a grillhez. Paimon, Amber's recommendations are worth the wait. Of course. Well, I don't trust myself in the kitchen. You can always trust me with the menu. Oh, I almost forgot to mention. Jean's waiting for you at the cathedral. It's something to do with the Holy Lyre de Himmel. You'd better head there now. Ó, akkor miért még van egy csomó. Mire nézzek? A rezint majd eltüntetem streamen kívül. Még tudok egyet viselni. Köszönöm, azt egy szép. De hogy baj, nyugodtan már ezt mondom. Jön, itt megvan. Én attól még lejátszom. Ez pont egy vicces rész. This is Barbara, the deaconess of the church. She is here to retrieve the Holy Lyre de Himmel. May the Animo Archon protect you. I'm not really in a position to speak compared to our acting Grand Master, but I still want to thank you all on behalf of all of Mondstadt for your assistance. Fortunately, everything was resolved peacefully. I can't imagine how an all-out war between the military and the dragon would have ended. Now the Fatui have no choice but to keep their mouths shut. They must be annoyed that things didn't turn out as planned for them. This time, they even lost their best excuse to pressure the Knights of Favonius. Diplomatically speaking, they gained nothing, and on the contrary, simply proved just how vexatious they can be. Sounds like quite the story. So, did you bring the Holy Lyre with you? We cannot ask you to keep defending the lyre forever. The Seneschal has been pressing me for a while now. We, did bring it with us. It's just... it's a little... Oh, don't worry. I'm not here to collect rent.
The church has always received special funding. The Holy Liar! Lord Barbados! Even if I atone for these sins for the rest of my life, it would still not be enough! Oh, give it here. How could this Holy Liar, but how? Huh? Let Paimon see! No. I don't know how you managed to fix it, but you'll never touch the liar again! We, really should get going. That trick I used to repair the Holy Liar. I mean, the magic I used isn't going to hold forever, you know. What? You tone-deaf bard! Hey, don't go! At last, Mondstadt's rodent ruler in the flesh. Scurrying through the streets looking for leftovers? Mondstadt calls this a god? Resident rodent beats invasive vermin. Don't you dare speak back to me, insolent bard. Absentee Archon of Mondstadt. How impotent you've become. That smirk you wear looks out of place. Did you steal it from your master's face? Should have held your tongue. So, this is a gnosis. Wouldn't be caught dead wearing this ugly thing in public. Beauty is a waste when the beholder has no taste. Venti! Well, we have what we came here for. Come, before our dear Favonian friends arrive. Leave nothing for them to find. Honorary Knight, you're awake! I wouldn't say he's all right, exactly. I found you lying unconscious outside the cathedral and used my elemental powers to heal you. That bard awakened first, but strangely, my healing powers had almost no effect on him. This is the first time I've encountered such a patient, but he just said it's completely normal, and then got up and left the cathedral. He left? Already? Where'd he go? The symbol of Mondstadt's hero. That's what he said. I wanted to stop him, but Jean, I mean, Master Jean, said to let him leave. How strange. Paimon remembers Venti healing under that tree before.
It's probably due to the connection between Windrise and the Animal Archon. Master Jean has figured it out as well, but we can't tell Barbara. The Fatui were the ones who attacked you? That's too much. Master Jean has already returned to the Knight's headquarters. She said that she will look for evidence. But she also said that if the Fatui didn't leave any traces, the Knights might find it difficult to lodge a complaint against them. The wind amongst the branches is good. I love the way it smells. I said the exact same thing last time. Why do I only say these things when I'm down on my luck? So you noticed. This isn't something I'm meant to discuss with ordinary people, but I suppose I can let you in on the secret. As you know, visions are external magical foci that only a small minority of people possess. They use these visions to channel elemental power. In truth, every wielder of a vision is one who can attain godhood and ascend to Celestia. We call such people allogenes. Allogenes? Paimon's never heard of them before. That's because this is a secret that only Archons are privy to. We don't need primitive tools like visions. Instead, each Archon has an internal magical focus that resonates directly with Celestia itself, known as a gnosis. It's just a glowing glass ball I carry around to avoid suspicion. So who was that nasty woman who sent Paimon flying and stole your gnosis? Her name is Signora, number 8 of the Harbingers. She and the rest of the Harbingers have been given godlike executive authority by the Tsaritsa of Snezhnaya, and with it, strength surpassing that of other mortals. The Tsaritsa of Snezhnaya? Isn't that... Indeed. She is one of the 7, the Tsaritsa who reigns from her winter palace, and the one person that the Fatui Harbingers all answer to. The 7 don't always get along well, but still. I never thought that she would plot to steal another Archon's gnosis. How should I put this? 500 years ago, I knew her well, but I can't say the same is true now. You see, a certain catastrophe happened 500 years ago, and after that, she cut off all ties with me. But we can save discussion of the Cryo Archon and the Fatui for another day. If you seek the rest of the 7, many difficulties lie ahead of you still. You should head for Mondstadt's neighboring nation of Liyue. The Geo-Archon who reigns there, unlike me, administrates his entire region personally. He only descends once every year to give his divine predictions, which set the direction for Liyue for the rest of that year. Even so, it sounds like he works much harder than a certain someone, In any case, this year's Rite of Descension is soon to begin. If you miss it, you'll just have to wait another year. What? Oh, why didn't you tell us before? Well, then bye! We're going! One moment, Windborn Outlander. Just use it gratefully. Or, better yet, treat me to a glass of dandelion wine. Traveler, as you set off on your journey once again, you must remember that the journey itself has meaning. The birds of Tevat, the songs in the cities,
The Tsaritsa, her Fatui, and the monsters, they are all part of your journey. The destination is not everything. So before you reach the end, keep your eyes open. Use the chance to take in the world around you. Great. So, that's that for the Animo Archon's admonishments. Back to Venti time. If you want to chat, now's the time. A bard stays not always in a single climb. Well then, best be off to Liyue. If the dissension ritual you failed to tally, then another year you must dally. If you want to chat, now's the time. Well then, best be off to Liyue. If the descent... I wonder...